Azt hiszem megnyugodhatunk, eső nem lesz. Helyette hóvihar van. Na csapjunk bele. Amikor elhatároztam, hogy Európa nagypontyos tavait körbejárom, akkor ezen a listán nyugodtan mondhatom, hogy a top 3-ban szerepelt a mostani helyszín Bled. Ráadásul megerősített ebben a ti véleményetek is, hiszen, ha jól emlékszem, októberben feltettem a Facebook oldalamra egy kérdést, ahol a mellettem ülő Rokja Péter barátomnak az egyik Bleden készült írását osztottam meg. Mi volt ennek a címe? Bledi születésnap. Bledi születésnap, igen. Azzal a kérdéssel, hogy ki az, aki szívesen horgászna itt, hát akkor aztán ömlöttek a válaszok, és bizony a válaszadók döntő többsége egyértelmű igennel válaszolt, hogy szeretne itt horgászni. De miért ilyen híres és miért ilyen vágyott a Bleditó? Talán egyrészt azért, mert nincs messze hazánktól, néhány orosz autóúttal könnyen megközelíthető, és egy olyan fantasztikus környezetben terül el a tó, amely azt gondolom, hogy minden pontyhorgász számára az egyik legvágyottabb terület. Ráadásul olyan kapitális méretű halakra horgászhatunk itt, amelyek súlya meghaladhatja a 20, sőt akár a 30 kg-ot is. A bledi, sötét, kéttónosú, gyűrött bőrű, öreg pontyok annyira jellegzetesek, amelyekre nem véletlenül vágyik minden pontyhorgász, aki itt horgászik. Ezért is érkeznek ide Európa, sőt nyugodtan mondhatom, a világ minden részéről, hogy álmukat beteljesítsék. Ez egy közel 150 hektár alapterületű ősi gleccsertó, amelynek az átlag vízmélysége 15 méter. Szóval azért, aki elsőként jön ide, annak fel van adva a lecke, hogy hol próbálkozzon, hiszen ráadásul a horgászatnak a lehetőségei is korlátozottak. Ugyanis nem az első számú szabadidős tevékenység, amelyet a legszívesebben látnak itt, így csak néhány helyen művelhető maga a horgászat. Ezért aztán végképp nem mindegy, hogy hol veti be elsőként az ember a végszerékeit. Nagy segítségemre volt ebben Péter, aki nyugodtan mondhatom, hogy már Bled specialista, hiszen a 8. alkalommal, ugye? Így van, és nagyon örülök, hogy együtt is eljöttünk. Ez a 8. Bledi túrám. Ez a vízterület számomra a legkedveltebb, szerelem volt első látásra évekkel ezelőtt, és hát nem csak nekem nagy kedvencem, hanem páromnak, Bettinek is, és hát a lánykérés is itt történt ebben az évben Bleden, úgyhogy örökké emlékezetes nem csak a halakról, hanem erről is. Megmásztunk hegyet, völgyet, megfogtuk a közös bledi pontyot, sok kérdés már nem maradt hátra. Mondd le. Hozzá. Igen. Ha jól tudom, ezeken az emlékezetes napokon, amikor Bettivel a lánykérés megtörtént, akkor sem maradtak otthon a horgászbotok. Mit sikerült akkor fognod? Így van, hát bot nélkül ide nem jövünk. Egy nagyon jó peca kerekedett ki ebből a nyári pontyozásból, ugyanis 3 gyönyörű pontyot sikerült fognom, közöttük az eddigi legnagyobb bledi pontyomat, egy gyönyörű 20 kg feletti fekete pikkelyest.
Hát íme bled aranya, egy nagyon ritka spanyol pikkelyes pontyhorgászat topvizéből. Nagyon örülök neki. Az emberek hajlamosak azt hinni, látva a kapitális méretű pontyokról készült fotókat, hogy itt is minden ponty csak 20 kilósnak született, és attól csak nagyobb lehet mindegyik, amit horogra kerítenek. Szóval azért nézzük, mi a realitás. Mekkora a halaknak az átlagos mérete, és egyáltalán egy nap reálisan hány kapásra lehet számítani? Igen, nagyon jó, hogy ezt felhozod és mondod, ugyanis itt sem fenékig tej fel az élet. Ezt már a saját bőrömön, pecáimon megtapasztaltam, ugyanis több nullás pecám volt itt. Jól értem, tehát nem volt kapás aznap, vagy egy komplett túrán? Így van. Volt jó időszakban, októberben is, hogy kinulláztam, illetve pokoli körülmények között decemberben is volt, hogy nem fogtam, de emellett voltak nagyon jó horgászataim, volt sok halas pecám, sok 10-15, közel 20 kilós pontyot zsákmányoltam ezeken, de hát azért az álomhatárt itt se könnyű elérni, hiszen, ahogy említetted is, ezekre a halakra nagyon sok és nagyon jó pontyhorgász pályázik. Ezek raffinált, öreg, rutinos halak, nem könnyű őket becserkészni. Ráncos, öreg, tükrös. De hogy a kérdésedre is válaszoljak, hány kapásra is számíthatunk, hogyha egy-egy kapásunk van a mai nap folyamán, az már egy jó nap. És azt kell, hogy mondjam, hogy erre a legnagyobb esély a sötétség lepla alatt lesz. Hát, hogyha azt veszem figyelembe, hogy most van 11 óra 17 perc, és 7 órakor kezdhettük meg a horgászatot, és eddig még egyetlen egy kapásunk sem volt, hát azért bízom benne, hogy tényleg akkor legkésőbb a szürkületi alkalmi időszakban remélhetőleg megérkezik az első ponty. De azért nyilván addig sem ülünk tétlenül, mindent megteszünk annak érdekében, hogy kapást tudjunk elérni. Meglátja Peti, hogy mit fogok a botjával. Igaza volt Petinek. Ahogy besütétedett, illetve hát még nincs teljes sötétség, és lám megérkezett az első hal. Egész nap eltelt úgy, hogy egy csippanásunk, egyetlen egy kapásunk nem volt, és ahogy feljött a hold, megérkezett az első hal. Nem érzem túl nagynak, vagy nem tudom, mi lesz ez, de végre kapás. Majd mindjárt kiderül, hogy mekkora ez a hal. Egy nagyon szép 2 kilós ponty. Ez ugye. Még jó, hogy a 20 kilós pontyokért jöttünk. Hát nem kell attól félni, hogy vajon belefér-e ebbe a nagyméretű borismerítőbe. Sőt, úgy élvezünk benne, hogy meg sem fogunk találni. Hát valahol el kell kezdeni. Bízom benne, hogy ettől csak nagyobbat fogunk a következő napokban fogni. Azt nem mondod, hogy most volt halam főnök? Figyelj, elég volt 5 perc ahhoz, hogy eltávolodj a botjaittól, megjut az első kapás. Hát ez hihetetlen, hallod. Murphy törvénye. Ennyi, ennyi. Ezt a jó életbe. Remélem legalább egy 2 kilós volt. Ha már kihagytam. Nem mondod? Igen. Domolykó? Nem, ponty volt. Megfogtam szerintem a tó legkisebb pontyát, de most már azt kérem, hogy rakjál volna rendes csalit, és fogjál te is egy nagy pontyot. Úgy legyen. Gratulálok az első bledi pontyot. Nagyon köszönöm, de én nagyobbra vágytam. Bár tudod, aki egy kicsit nem becsüli, az nagyot úgy sem fog. Ennyi. Na húzzunk bele. Ennyi.
Jól látható, hogy a tónak egy teljesen más részén próbálkozunk. Péter, mesélj nekünk arról, hogy milyen megfontolásból választottuk ezt a helyet, és mi a stratégiánk. Mivel a tegnapi nap nem volt túl sikeres, így lépnünk kellett. A jelenlegi szabályok értelmében a tavon nem szabad etetni, így hát a halak csalogatására sok esélyünk nincs, nekünk kell mobilisnak lenni, lépni kellett, így átjöttünk a tó egy totálisan más szegletébe. Ez a tónak az első része. Ez is egy ismert nagyhalas hely a tavon, azonban meg kell említenem, hogy én még sose próbálkoztam itt, tehát nekem is egy szűzpálya, meglátjuk, hogy mire jutunk. De azt látom, hogy ez a terület nem csak a horgászok számára népszerű, hanem a turisták részére is. Hát most november vége van, és hát mi van itt nyár, hogyha most ennyi ember hömpölyög? Igen, Bled, Szlovénia legnépszerűbb turisztikai központja. Nagyon sokan látogatják az év minden napján, és hát ők vannak többen, úgyhogy nekünk kell alkalmazkodni. Azt látom, hogy itt a vízmélység a part közelében nem túl nagy, sőt ugye itt hínármezőt is látunk, viszont ahol a végszeléket bevetettem olyan 40-50 méterre, ott ugyanúgy legalább egy olyan 25-30 másodperc volt a végszelék süllyedési ideje, mint a másik területen. Igen, hasonló, annyi, hogy ezen a területen kicsit sekélyebb, lassabban, egyenletesebben mélyül, nem olyan drasztikusan letörik, de belül ugyanúgy 50 méterre, ilyen 13-15 méteres víz található. Ami itt ugye átlagos, sőt Bled viszonylatban ez még sekélynek számít, mert vannak ettől lényegesen mélyebb részek is. Hát bízunk benne, hogy ebben a vízmérségben már megtalálják a halak a végszeléket, bár nekem az a gyanúm, hogy napközben azért csendesek a kapásjelzőink, mert ebben a kristálytiszta vízben, amikor kisüt a nap, akkor felemelkedik a hal víz közé. Szerintem 100%-ban így van. A fényváltás viszont meg fogja hozni a biget. Hát legyen így. Itt vagyunk a második horgásznap kora estéjén, és az időjárási körülményeket és az aktuális halfogási viszonyokat figyelembe véve szerintem a legtöbb horgász ennél a pontnál adná föl, és azt mondaná, hogy hát köszönöm szépen, nekem Bledből ennyi pont elég volt, eddig nem jött hal, akkor már nem is jöjjön. Na most nyilván ezek nem mi vagyunk, és hozzád fordulok Petikém, hogy az ilyen nehéz időszakokat hogyan szoktad átvészelni? Mi a bevált trükköd, stratégiád ilyenkor? Nem egyszerű, folyamatosan agyal az ember, mi az, ami rossz, mi az, amit másképp kéne. Azonban én úgy gondolom, hogy bízni kell magunkban, a helyben, kitartani, és egyik pillanatra a másikra megváltozhat bármi, és fogunk szerintem szép halat. Hát persze, hát hogyha nincs az embernek hite, ha nem bízik abban, amit csinál, akkor mi a francia csinálja, de szerintem ettől azért sokkal racionálisabb dolgok döntik el végül azt, hogy fogtunk halat vagy sem. Úgy gondolom, hogy a nehéz vizeknek a meghorgászásának 3 olyan kritériuma és pontja van, ami a világ minden pontján megállja a helyét. Az első és legfontosabb a megfelelő hely kiválasztása. Ez sem egy kis vízterület.
Tehát azért nagyon nem mindegy, hogy most a tónak melyik szegletében keressük a halakat. Hogyha nem találtuk meg őket, akkor cseszhetjük mi a legjobb felszerelést, adhatjuk mi nekik a legjobb csalit, akkor sem fogunk semmit. A második, amit szoktam mondani, elnézést a kifejezésért, de úgy szar minden, ahogy csináljuk. Mit értek ez alatt? Rossz a végszerelék, rossz a csalogatóanyag, és rossz minden. Képesek vagyunk egyébként ezeket is úgy összeállítani, hogy tényleg totál mellé megy minden, de most szerintem ettől azért távol vagyunk, tehát felkészülten érkeztünk, szerintem jól állítottuk össze a végszerelékeinket, több különböző fajtával próbálkozunk, tehát a csalikokat is állandóan variáljuk, még akkor is, ha egyébként úgy tűnik, hogy mi itten passzívan ülünk és várjuk a sült galambot, szóval szerintem ez adott. Hogyha ez már megvan, akkor már csak egyetlen egy dolog van, amely során választ kaphatunk arra, hogy megfelelő helyen vagyunk-e, megfelelő végszerelékkel, az pedig az időszak. Ugyanis több helyen megtapasztaltam már azt, hogy például a nappali órákban a legjobbnak vélt helyen a legjobb csalikkal sem tudtam semmit fogni, addig, amíg be nem sötétedett. Most ez a téli időszámítás nekünk kedvez, hiszen az éjszakai órák száma, a sötét órák száma az több, mint a nappali órák száma, ezen keresztül tovább tudunk próbálkozni olyan időszakban is, amikor talán megjöhetnek a nagyok. Ha ez mind együtt van, és mégsem fogunk ma sem halat, akkor szerintem csak egyetlen egy dolgot hibáztunk el, rossz helyet választottunk. Vagy mit gondolsz erről? Maximálisan egyetértek veled, viszont arról se feledkezzünk meg, hogy ugye este 11 óráig lehet horgászni, és lehet, hogy éppen a legjobb időszak mondjuk 2 vagy 3 órakor lenne, amikor éppen legmélyebb álmunkat alusszuk a hotelban, és bloody pontyokról álmodozunk, és hát ugye korábban lehetett etetni, ami azért nagy mértékben befolyásolta a horgászat sikerét, hiszen korábban látott filmekben neves horgászok által a sikerek mögött ugye az is állt, hogy etettek, majd megalapozta az egész horgászatukat, és tette teljessé ezt, míg most csupán annyi csalogatóanyagot juttathatunk be, amit ugye a végszerelékünk elbír. Itt sajnos esélyünk sincs arra, hogy mondjuk etetéssel egy adott helyre gyűjtsük és koncentráljuk a halakat. Így ez a bloody horgászat, ugye javicska nem így van, de ez átalakult egy ilyen cserkelő, kereső horgászattá, bízva abban, hogy az adott helyen meg tudjuk fogni a halakat. 100%-ban egyetértek, nem tudunk mit tenni, bízni, és szerintem megtérül ez a türelem. Előbb-utóbb csak meg lesz ennek az eredménye. Hát ha ma éjszaka, hanem akkor pedig a következő napokban. Tegnap éjszaka az újabb sikertelen horgásznap után nagyon nehezen tudtunk elaludni, sokáig beszélgettünk még arról, hogy hogyan lehetne hatékonyabbá és végül nem utolsó sorban eredményesebbé tenni ezt a túrát, mit kellene tennünk annak érdekében, hogy végül halat tudjunk fogni. Az időnk vészesen fogy, ezért úgy döntöttünk, hogy ketté válunk. Péter a város alatt, a kifolyó környékén ült le, azért ragaszkodott ahhoz a helyhez, mert ő idén nyáron, pont amikor a lánykérése időszaka volt, egy nap alatt fogott 3 gyönyörű pontyot. Tehát valamelyest ismeri azt a területet és bízik benne, ezért mindenképpen terve volt az, hogy kipróbáljuk, hát ennek most jött el az ideje. Míg én ragaszkodtam ahhoz, hogy a templommal szemben, a valamikori Tito villa alatt horgászhassak, és végre kipróbálhassam ezt a területet is. Így egyszer, egy időben 2 különböző helyet tudunk próbálni,
és hogyha nekem sikerül itt halat fognom, akkor Peti jön ide holnap, míg hogyha ő fog halat, akkor pedig én megyek oda, és folytatjuk ott a horgászatot. Azt hittem, nem jól látok, amikor fölvágódott a kapásjelző. Hát mondom, végre. Ez nem tökölt, elhúzta rendesen. Fú, 3 napot vártam rá, hogy végre ez bekövetkezzen. Bármekkora is lesz, alig várom, hogy megérinthessem. Fú, nagyon nehéz ez a peca, nagyon-nagyon nehéz ebben az időszakban. Bejött már a monofil dubó előke. Az azt jelenti, hogy 15 méternél nem lehet messzebb a hal, de még nem láttam. És pont ezen a gyönyörű helyszínen, szinte szembe a templommal, itt jött meg az első bledi pontyom. Most ott van, a vízfelszín közelében. Közelít már, közelít. Fú, milyen golyóponty. Is benne van. Elképesztően súlyos és vaskos ez a nagy golyótőponty. Nem is fogtam még talán soha ilyen rövid, de ennyire zömök és vaskos pontyot.
Hát látszik, hogy nem szenved táplálékhiányban. Van neki mindenféle földjó, és látszik, hogy öreg hal, annak ellenére, hogy nem túl hosszú, hiszen nagy feje van, hatalmas uszonyai. Egyedi testfelépítése, az biztos. És súlyos. Kereken 90 méter. Ide akasztottam be a főzsnór klipszét. Ugyanabba a távolságba fogom visszadobni, ahol a korábbi halat is megfogtam. A csali az egy szem ananász pop-up. Ugyanaz, mint ami egyébként az előző két helyen is bevetésre került, de hát egy árva halat nem adott. Szóval ez is egyértelműen jelzi azt, hogy nem a módszerrel, nem a csalogatanyagokkal, nem a csalival van a probléma, hanem mind, ahogy mondtam, valószínűleg a helyjel. Ez az egy szem pop-up, spinner rigen van felkínálva. Ez a kis ólomsúly tartja lent a mederfenéken, a horog az ebben a pozícióban várja a halakat. A köztes merevelőke pedig segít abban, hogy véletlenül se tudjon feltekeredni dobás közben a kosár fölé. Egy apró dolgon változtattam, hogy ez a Monster máj és vér peletkeverékhez, amelyhez már roppantott boilit is kevertem, még tettem hozzá egy kevéske Four Seasons Method Pellet Gélt, ebből is a chili és fokhagyma ízesítésű változatot, amely fluózöld színű, és vízben oldulás közben sejtelmes zöld felhőt képez. Azt gondolom, hogy véletlenek nincsenek, úgyhogy most is teszek hozzá egy kevéskét. Ugye korábban beszéltünk már arról, hogy csak is kizárólag annyi csalogatanyag juttatható be, amennyit a végszelék elbír. Ez történhet PVA-val, vagy egy ilyen speciális etetőkosárral. Én az utóbbit választottam, és így juttatom be azt a ízes csalogatanyagot, amely remélhetőleg ismét felkelti a környéken portyázó pontyok figyelmét. Nem akarom, hogy gyorsan kirobbanjon belőle, ezért nyomkodom meg ilyen nagyon durván, illetve hát mély vízben horgászom, 12-15 méter lehet ott a víz mélysége. Fontos, hogy ez egészben leér a mederfenékre. Na most már jó. Még mindig húzza a zsinort. Még mindig húzza. Nagyon komoly vízmélység van, még mindig húzza. Na most lazult meg. Most ért mederfenékre a végszelék. A becsapódás után persze azonnal kiakasztottam a főzsinort a klipszből, hogy tudjon a végszelék szabadon süllyedni, illetve hogyha kapás van, ellenállás nélkül tudja húzni a főzsinoromat a hal. A nagy mélység miatt a zsinórsüllyesztés is egy külön procedúra, hiszen először le kell jutni a végszeléknek a mederfenékre, egy hatalmas nagy ívet formáz a zsinórunk, majd utána ezt ki kell egyenesíteni, hogy direkt legyen a kontaktus a végszelékkel. Ez nyilván sokkal hosszabb így, mint hogyha egy másfél méter mélységű vízben horgásznánk, ahol nincs ekkora útja a zsinórnak. A swingert csak most pattintom a helyébe, majd rakom be a főzsinort a kapásjelzőbe, így feleslegesen nem csipogtatom.
Egy ilyen nehéz horgásztúra megtanítja az embert a pontyhorgászat iránti alázatra. Ráadásul a körülmények nem javultak, sőt romlottak. Most éppen elkezdett esni az eső, nem lehet több 0 Celsius foknál, szerintem lassan átvált havazásba. A Bledi tó nagyon nehéz víz a jelen körülmények közepette. Délután megcsillantotta a reménysugarat, hogy kicsit adakozó is lehet, hiszen sikerült fogni egy szép pontyot, de azóta egyet-egy kapáson sem volt. Sajnos Peti felől sem érkeztek jó hírek, ő sem tudott pontyot fogni. Természetesen most is kitartunk, ameddig csak lehet, aztán hát, ha még sikerül egy-egy pontyot fogni, ha nem, akkor újult erővel válunk neki a holnapi napnak. Hosszú csendes órák után végre egy Bledi ponttyal küzdök. Nagyon kemények a körülmények, nagyon nehéz kapásig eljutni, pontykapásig. De most egy ponty van a horgon, és nagyon remélem, hogy megfogjuk. Mindenhol ajándék. Mekkora baromi nagy pára van. Közeledik az ellenfél. Még a dobó előke nem ért be. Már itt van egész közel ellenfelünk. Kíváncsian várom, hogy mekkora lesz. Elég jó súlya van. De jó lenne már megpillantani. Ez egy nagy hol. Ez egy nagy hal, gyerekek. Ez egy nagy ponty. Ez az, akire vártunk. Hosszú üres órák. Hosszú üres órák. És itt közeledik a Bledi pontyunk. Igen! Igen! Igen, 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 igen. Igen, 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 igen. Ez az. Megcsináltuk. Bombaakadás. De jól akadt. Nézzétek! Milyen csodát adott a Bledi tó nekem. Egy közel 21 kilós haragos pikkelyest. Idei második 20 feletti Bledi pontyom. De hát érte sokkal nagyobb küzdelem volt. Sok erőfeszítés. De a munka mindig kifizetődik. Peti, hát mit fogtál? Hát egy Bledi szépség az éjleple alatt. Összepakoltam, jöttem már kifelé, azt hittem nem jól látok.
És mégis itt van. De csoda szép hal. Gyönyörű. Szívből gratulálok neked. Köszönöm. Volt már érte bőven. De itt van. Tudod, lefektetett munka nélkül nincs siker. Így van. Tiszta szívből gratulálok. Nagyon Köszönöm, boldog barátom. vagyok. Hát végén. Iszonyatos munka egyébként. Nagyon. Gratulálok még egyszer. Köszönöm, Gábor. Nagyon boldog vagyok. Folytassuk holnap. De most nagy lesz a dilemma, hova üljünk le? Meg álmodjuk. Ja, megálljuk majd az éjszaka. Ez kellett, mint a tanyára a villany. Csodálatos látvány fogadott így kora reggel a Bledi tó partján. Sűrű pára lepi be a hegyeket és a környező erdőket. Részemről nem volt kérdés, hogy ugyanerre a helyre ülök le újfent. Péter pedig hát ott, ahol az este, az éjszaka folyamán megfogta szinte az utolsó pillanatban azt a gyönyörű kapitális pontyot, ő pedig ott folytatja a horgászatot. Gondolom sokakban felmerült a kérdés, hogy miért egy ilyen viszonylag gyenge periódusban jöttünk el ide horgászni, miért nem mondjuk nyáron vagy kora ősszel, amikor valószínűleg aktívabbak a halak, miért nem akkor horgászunk a Bledi tó partján? A válasz nagyon egyszerű. Február 1-től lehet online foglalási rendszeren keresztül napi jegyet vásárolni ide. Tehát nem úgy van, hogy valaki meglátja azt a filmet, kedvet kap, eljön ide, és majd itt valamelyik horgászboltban megveszi a napjegyet, sajnos nem tudja megváltani, hogyha ezt előre az online foglalási rendszeren keresztül nem tette meg. Ráadásul a napi jegyek száma is korlátozott, egy nap maximum 10 darabot adnak ki az egész tóra. Tehát ez is tovább szűkíti a horgászatnak a lehetőségét, és amivel megdöbbent az egészben, hogy mi február 1-én 0 óra 1 perckor már ott ültünk a számítógép előtt Rokja Péter barátommal, hogy lefoglaljuk a megfelelő időpontban a helyünket, és képzeljétek el, hogy olyan nagy volt az érdeklődés, hogy a szerver reggel 8 óráig elérhetetlen volt. Mikor végre újra rá tudtunk csatlakozni, és megpróbáltuk kiválasztani a megfelelő időpontot, akkor már tulajdonképpen csak november végére, azaz a mostani időszakra maradt szabad hely 6 egymás követő napra. Tehát jöttünk volna mi előbb is, de esélyünk sem volt rá. Egyébként a horgászat az év első 3 hónapjában, januárban, februárban és márciusban nem engedélyezett, április 1-től december 31-ig művelhető. És minden évben hoznak valami új szabályt, valami szigorítást, amellyel tovább szűkítik a horgászatnak a lehetőségét, de hát azoknak, akik ide eljönnek, ezt tudomásul kell venni és be kell tartani. Mindig jönnek új ötletek, most ezt a végszeléket
egy Pavia Bag órum segítségével Pavia tasakba töltött száraz finomságokkal vetem be. Ügyeltem arra, hogy még véletlenül se legyen egyik sem nedves, hiszen akkor feloldaná a Pavia tasakot. Hát, ha most ezek a roppanós finomságok keltik fel a környéken poltyázó pontyok figyelmét. Folyamatosan próbálkozni, kísérletezni kell, különben esélytelen a halfogás. Pont most húzta el, amikor jön a hajó. Lenyomom a botnak a spicét, amilyen mélyre csak tudom. Bár valószínűleg a hal még lent van a mélyben, de az esélyét sem akarom megadni annak, hogy véletlen a hajó testéhez, vagy az evezőlapáthoz hozzáérjen a zsinór, mert biztos, hogy abban a pillanatban elszakad. Közben a hal folyamatosan, komótosan húzza. Jó. És most szorítok a féken. Hihetetlen, szinte ugyanabban az időpontban jött, mint tegnap. 11 óra, 4:12 környéke lehet most talán. Ez bizony testesebbnek ígérkezik, de hogy erősebb, az 100%, mint a tegnap megfogott halam. Fú, de jó érzés halat fárasztani, Istenem! Azon kell drukkolni, hogy ne fogjon akadót, vagy valami kősziklát. Annyira nehéz kapásig eljutni, hogy hihetetlen. Milliónyi pontyot megfogtam már az életemben, de amikor azt érzem, hogy a torkomban dobog a szívem, akkor az azt jelenti, hogy a tűz az még nem aludt ki, sőt, évről évre csak fokozódik, főleg egy ilyen nehéz helyszínen. Hú, itt van már. Most jött föl. Hatalmas tükörponty, ha jól látom. Milyen szép vastag háta van. Gyönyörű szép. Milyen jól tettem, hogy kipróbáltam ezt a szereléket is. Igaz, hogy közben dobtam egy újabbat, és lám, itt az eredménye. Fú, de jó akadt neki. Tökéletesen középre.
még ha nem is az a tipikus gyűrött, ráncos, csüngőhasú Bloody Point, de mégis gyönyörű. Nekem nagyon tetszik. És nagyon büszke vagyok rá, hogy végre tudtam már 2 pontyot fogni ezen a nehéz túrán. Ezúttal egy szép tükörpontyot a tőponty után. Köszönöm. Alakulunk? Egyre több. Az elmúlt 2 napot 2 különböző helyen horgáztuk végig Gáborral. Úgy gondoltuk, hogy így talán hatékonyabbak tudunk lenni, és végre szép pontyokat tudunk mutatni nektek. Meg is lett ennek az eredménye, hiszen 3 halat tudtunk fogni,
2 az én helyemen, még egyet a te helyeden. Ráadásul a tiéd az bőven 20 kg feletti. Így van, egy igazi kapitális szép példány volt. pikkelyes volt. Azonban úgy éreztük, hogy lépni kell, és a tó legemblematikusabb helyén folytassuk a horgászatot. Nem volt ez egy egyszerű. Hát igen, de azért ne feledd, hogy maradtunk volna azért azokon a helyeken, hogyha jobban adták volna, ugye neked tegnap este már nem volt halad, tehát igazából nem volt miért maradnunk, és kezdettől fogva terve volt véve, hogy horgászunk itt is ezen a helyen, de hát nem könnyű ide leülni. Mi ennek az oka, Peti? Azért, mert egy cseh csapat horgászott itt ezen a top helyen, és velük egyeztetve megtudtuk, hogy tegnap befejezik a horgászatot, így kapva az alkalmon lecsaptunk erre a pályára. Független attól, hogy nincs ugye foglalt hely a tavon, illetve éjszaka nem lehet horgászni, azért a horgászok tisztelik egymást, és vannak iratlan szabályok, tehát ha valaki elkezdett horgászni egy adott helyet, és ugyanott szeretné folytatni, akkor a többi horgász, aki ide érkezik, azért nem pofátlan módon nem ül rá. Így van. Megemlíteném, hogy én viszont már horgáztam 2-szer ezen a helyen, és hát nem volt valami eredményes, akármennyire is top favorit ez a pálya. Tavaly decemberben pokolian rossz időt fogtunk ki, senki nem fogott az egész tavon semmit, mi sem. Viszont 2 évvel ezelőtt Benővel, amikor októberben itt jártunk, akkor én ezen a helyen horgáztam, ahol te, Benő pedig itt mellettem. Ahol most te? Ahol most én. És mit fogtál itt? Én az égvilágon semmit. Tehát 2 alkalommal horgáztál itt, és a 2-ből 2-szer nulláztál itt. Igen. Azért volt ilyen nagyvonalú, és engedhet, hogy leülhessek ide. Igen, mondom, válasszál, hát ó, ha belecsípsz. Ez az én barátom. Itt mutasd meg. Köszi. Én meg Benőnek a jó pályáját megörököltem, úgyhogy aha, ott könnyű lesz fogni. fogjunk valami ráncos bledi tükröst. Most már tényleg legyen így. Ránk férne. Hallod? Most dobtam be. De az egészben durva, hogy még nem volt idő rátenni a kapásjelzőre a swingert. Egy kicsit szégyellem magamat, de arra lettem figyelmes, hogy görbül a botom. Ez konkrétan nem tudom, mikor vette föl. Most bedobtam szájába. Figyelj, arra lettem figyelmes, hogy a botom, mint egy fédelbot görbül. Mondom, nem tettem rá még a kapásjelzőt, illetve hát a kapásjelzőre se a botot, mert a zsinór még süllyedt. A szfinger se volt átéve. A másikat csaliztam, látod, nincs ott a bot a bottartóba. Hallod? Visszanéztem, és azt látom, hogy görbül a botom, mint egy féderbot. Pattog valamit? Nem tudom húzni. Erre ne engednés csak. Mert ott már ott megy le a fa. Menjek be a vízbe? Hogy tartsam el? Ha magam elé dobtam, és ez így elgörbítette jobbra, akkor az nem kisülöttett meg mire. Hát, 100 métert lement jobbra. Ja. Viszont most befelé megy. Hál' Istennek. Ja. Az jobbik verzió, igaz? Igen. Elég lomhán mocorog. Még egy rúgását nem éreztem. Mi volt ezen a csali? Most mindent nem árulhatok el. Titok? Hát, csak titkos csagyaim vannak. Te melyik botokkal horgászol most? Ugyanez a 390. Hát most a nagy távolságú dobásokról van szó, már pedig itt azért viszonylag nagy súlyú végszerékeket kell Megkönnyíti a dolgunkat. nagy távolságra bedobni. Ugye ez legalább 90 méter. Akkor meg most itt a fák között lavírozni, a zsinort eltartani, mindenképpen hasznos ez a 3,5 librás, 3,90 méter hosszúságú bot. Szóval szerintem is ez a jó választás ide. Ez nem lesz kis hal. Nem.
Figyelj, bármekkora hal lesz, bármilyen formájú is, egyformán fog neki örülni, mert tényleg itt most minden hal kincset ér. Fárasztani is egy utolsó dolog, ennyi. Üres óra után. Fú. Mindjárt meleg lett a termruhába. Nézd, mekkora buborékokat nyomott. Mennyi buborék. Körvonalát láttam már. Tükör vagy tőponty? Na most látjuk. Sötét tükrös. Tükörponty. Nem kicsi az. Ja. Szép nagy feje van, olyan, mint neked. Csak ez az övé ráncosabb. Ez már miénk. Nem kell magyarázni, hogy milyen hideg van. Ponybölcsőben a víz még fagyott. Ennek is kezd már ráncosodni a homloka. Lassan olyan lesz, mint én. Itt megöregszek melletted. Öregettünk egy pár évet most itt. Fú, ebbe a pár napba hallod. Nagyon kimerítő és fárasztó ez a túra, de lám, a kitartó munka mindig meghozza a gyümölcsét. Így van. Ez egy 16 mm átmérőjű, édes ananász ízesítésű Max Motion Pop-up, amely annyiban tér el a korábbi években kapható csaljainktól, hogy nagyobb felhajtó ereje van, és egy kicsit masszívabb, stabilabb a csali. Így például zigrigezéshez is használható, illetve, mint látható, jól vágható, nagyon jó az állaga. Aztán, hogy ennek a dobókocka formára vágott amorf csalinak van jelentősége, nem tudom. Peti beszélt rá, illetve hát amiért bízok benne, az az, hogy az előző két pontyot is pont ugyanilyen formára farigcsált csalival sikerült megfognom. Ezt egy German rig 10 mm-es csalitüskére tűzöm fel, amely a karika segítségével szabadon tud csúszni a horogszárán a két gumiütköző között. A horogszárára egy extra hosszú horogbefordítót illesztettem, amely segít abban, hogy a csalira rászippantó hal szájába egészen mélyre kerüljön be, és ott a lehető legjobb pozícióban akadjon, amely különösen fontos akkor, hogyha nagyon kevés kapásra lehet számítani, és óvatos, nagytestű halak a célhalaink, mint például most. Így biztosan nem adunk esélyt arra, hogy a horogra kerülő hal egy rossz akadás miatt menjen el. A teljes komplett végszerelék elemei itt láthatók. A Fox Rapid Slow Melt, azaz lassú oldódású PV-vasakot használom. Azért van erre szükség, mert ez garantálja azt, hogy a végszerelékem ebben a rendkívül mély vízben is garantáltan egyben a mederfenékre süllyed, így biztosan csak ott oldódik szét a tartalma. A PV-vasakba továbbra is a roppantott boilie és száraz pellet keverékét töltöm. A célszerszám nem tudom, hogy hova került, szerintem lehet, hogy Peti lenyúlta, de most megoldom enélkül. Jó szolgálatot tesz egyébként ebben a nagy súlyú ólom, amely segít abban, hogy a tasak tartalmát tömörítsem, miután a csalit a megfelelő pozícióba helyeztem. A tasak megtöltése során, amire különös hangsúlyt kell fektetni, főleg itt a végső stádiumban, amikor a tasak már majdnem megtelt, hogy az ólom és az abból kitüremkedő szár az mindig pont középütt legyen. Így tudjuk majd
középpontossá és a lehető legjobb aerodinamikával rendelkező tömörtasakot elkészíteni. Fontos, hogy ennek a tartalmát még kézzel összetömörítve lehet zömíteni. Minél kevesebb levegő marad a tasakban, minél tömörebb lesz, annál könnyebb nagy távolságba pontosan bevetni. A végén a tasaknak a száját rá kell tekerni a műanyag csőre, és ezt össze kell olvasztani, hogy ne tudjon szétcsúszni. Én nem szeretem nyalogatni a PVA tasakokat, az ujjamat megnedvesítem, és ez a kevéske víz pont elegendő ahhoz, hogy a PVA megolvadjon. A tasak két végén található fülecskét is a megnedvesített ujjaimmal ráragasztom. Szóval megmutatom, hogy mit csináltam az előbb. Ezt a PVA bages végszeléket, ami most már a második jó halamat adta. Amilyen távol csak tudtam, bedobtam. Most ugyanerre törekszem. Templomtornyot célzom, aztán ahova sikerül. De ez most full kereső horgászat, szóval itt nincs arról szó, hogy koncentrálni kell a halat, hiszen nincs mivel, nincs hozzá mennyiség. Ez ilyen metód horgászat bolgyis kivitelben. Oda kell dobni, ahol a hal van. Meg ahol sikerül éppen. A nagy vízmélység miatt jó néhány másodpercnek el kell telni, mire a végszelék a fenékre süllyed. Majd utána még percekig kell igazgatni a zsinort, hogy tökéletes legyen a végszelékkel a kontaktus, kellően feszes legyen a zsinór. De ezt óvatosan lassan kell csinálni, mert ha az ember kapkod, ha jobban megfeszít a zsinort, mint kellene, akkor véletlen elmozdulhat a végszelék, és a szétoldódó PVA tasak közepéből kihúzott ólom és csali, az méterekkel arrébb lehet, mint ahol annak a tartalma eredetileg a megyefenékre süllyedt. Na onnantól ez az egész semmit sem ér. Éppen ezért hagytam, hogy a zsinór szépen lassan helyére kerüljön, és így beletettem a bottartóba a botot, így mint ahogy most látszódik. És addig, amíg a zsinór beáll, addig indultam a másikat felcsalizni. És mikor visszanéztem, azt láttam, hogy görbül a botom. Úgyhogy most addig nem mozdulok el mellől, amíg meg nem feszítem és be nem állítom megfelelő pozícióba a zsinort. Óriási szerencsém volt, hogy nem fogott akadót, és meglett a hal. De hát hiába, no, nem csak az élethez, a horgászathoz is kell egy kis szerencse. Sőt, nem is kicsi gyakran. Soha nem horgáztam még ilyen mély vízben pontyra. Ahol a végszelékem a mederfenékre süllyed, ott 16-17 méter lehet a vízmélysége. Na most beleteszem a zsinort a kapásjelzőbe. Fék beállítva. Jöhet a következő, ha lesz következő. Már pedig miért ne lenne? Bízni kell benne. Kezdjük meg az utolsó reggelt.
Behavazódott. A jó életbe, gyerekek. Ennyi hó esett, amíg bejöttél. Jó, mi? Havazással indult, és úgy néz ki, hogy havazással is zárul ez a nem hétköznapi túra. Van egyfajta hangulata és feelingje ennek a tájképnek, és mindaz, amit körbevesz minket, és még nehezebbé teszi az egyébként is nehéz horgászatunkat. Ugye említettük már korábban azt, hogy nem csak mi, hanem összesen 10 horgász horgászhat egyszer egy időben a Bleditó partján, és természetesen folyamatosan beszélgettünk, egyeztettünk a többi horgásszal is. Van itt lengyel, cseh, román horgász is ebben az időszakban, és döbbenten tapasztaltuk, hogy ők sem fogtak egyetlen egy darab halat sem. Voltak olyan csapatok, akik 3-4-5 napos túra után egyetlen egy kapás nélkül úszták meg és mentek haza. Persze ezzel nem vigasztalódni akarunk, hiszen mi magunknak akarunk bizonyítani, és szeretnénk még több halat fogni, de ennek fényében úgy tűnik, hogy az előző 4 kapitális pont, amit sikeresen már megszákoltunk és megmutathattunk, az jónak számít most jelen pillanatban. Persze most sem ülünk tétlenül, folyamatosan próbálkozunk, és a próbálkozásoknak meg is lett az eredménye, ugyanis eljutottam egy kapásig, szépen folyamatosan húzta, ráemeltem, azonban sajnos bekövetkezett, ami minden horgász rémálma, egyszerűen lefordult a hal a horogról, minden tökéletes volt, tűres a horog, jó a felkínálás, jó a végszerelék, ez is hozzátartozik sajnos. Pedig hát egy nagy álmom, egy bledi havas pontyos kép, de úgy néz ki, erre még egy kicsit várnom kell. Figyelj, az a jó horgászatban, hogy soha nem lehet tudni, hogy mi vár ránk az adott napon. Tehát lehet, hogy a nap végén életünk egyik legszebb pontjával mosolyogva fotózkodhatunk, még lehet, hogy ennyi volt. De így is azt gondolom, hogy egy élményekkel és nem hétköznapi tapasztalatokkal gazdag túrát zárhatunk, és térünk haza, vagy kis hazánkba.